Több mint 3 éve indult útjára az MTK Budapest Talent programja, amelyben szakembereink, férfi és női szakágunk utánpótlás és felnőttkorú játékosainak egyéni képzésére fordítanak külön figyelmet plusz edzésekkel. Türelem az egy nagyon fontos faktor és tényező ebbe az utánpótlásba. Türelmesnek kell lenni minden játékossal, mert van, aki robbanásszerűen fejlődik, van, aki szép lassan, tehát meg kell várni és meg kell adni az időt mindenkinek, hogy a megfelelő szintre jusson. Nagy csapatunk pályaedzője, talent programunk vezetője, Teodorú Vasilis szerint ez a hosszú távú folyamat az utóbbi időben elkezdett beérni, és ez is mutatja, jó döntés volt a módszer alkalmazása. Valakivel 8-10 éve foglalkozok, valakivel 4-5 éve foglalkozok, valakivel 2 éve foglalkozok. Azok a dolgok, amiket tanultunk 10 évvel ezelőtt, vagy 8 éve, vagy 6 éve ezelőtt, azokat én viszont látom. A mai gyakorlatok után az U19-es csapatunk legjobbjaival közösen át is beszélték a játékhelyzeteket, és az első feladatról kiderült, hogy Zui Géberék az U17-es Európa-bajnokságon éppen ezt a korábban begyakorolt figurát húzták elő a kalapból, és így szereztek gólt. Igen, megtörtént, és ennek nagyon örülök, hiszen utána a játékosok is jelezték azt, hogy alkalmazták, és eszükbe jutott ez. És ezeket mérkőzéseken elő kell, hogy vegyék, és ezeket egyfajta automatizmusokat adunk nekik, és ezáltal számtalan lehetőség adódik nekik a kapu előtt, hogy jól döntsenek. A második feladat is ismerős lehet az innyenceknek, a Budafok elleni bajnokin Palincsár és Lencse alkalmazta élesben a tanultakat. Nem is azonnal jön vissza, de azért ide elraktározódik a kisagyba, és akkor valamikor a mérkőzés folyamán elő fogja venni a játékos. Ezt nem tudjuk mikor, de valamikor igen, és ha látjuk, akkor nagyon nagy örömet okoz ez nekünk, hogyha az edzésen gyakoroltakat visszalátjuk a mérkőzésen. A harmadik szituációnál pedig Nagy Zsombor egy Debrecen elleni kupamérkőzés során elevenítette fel a begyakorolt figurát. Egyesületünk továbbra is kiemelt figyelmet fordít az egyéni tehetséggondozásra, amelyet a férfi és női csapatainknál is folyamatosan alkalmaz a stáb, így elősegítve játékosaink fejlődését. Talent programunkról bővebben a márciusi MTK TV-ben is mutatunk részleteket.